Dancs Anna-Mari, erdélyi énekesnő vagyok. Zenei pályafutásom szülővárosomból, Sepsiszentgyörgyről indult, amikor 9 évesen a Székely Mikó Kollégium népegyüttesének szólistájaként beutaztuk a Kárpát-medencét. Ezen a téren állt az a színpad, ahol 12 évvel ezelőtt debütáltam, mint könnyű zenei énekesnő. Időközben lediplomáztam a Kolozsvári Zeneakadémia belkántó szakán, lemezeket készítettem, videoklipeket forgattunk a világ különböző országaiban. Köszöntelek, Amerika! Én vagyok a kulcs, szíved az ár, Sőzádé, mi a rejtelme? Közel 2000 alkalommal léptem színpadra, itthon, illetve külföldön, ahol elszármazott magyarok élnek. Ezek a turnék, találkozások mindig szép emlékek maradnak számomra. Érdekes, hogy külföldön döbbentem rá arra, hogy én ki is vagyok valójában és hova tartozom. New Yorkban sétáltam, amikor az egyik üzlet kirakatában láttam a borszéki ásványvizet, és akkor egy hihetetlen honvágy fogott el. Valójában akkor értettem meg igazán, hogy mit érezzek azok, akik a szülőföldtől távol élnek. Az RMDSZ által az elmúlt években olyan szórványtelepüléseken énekelhettem, ahol 20-30 éve nem volt semmilyen magyar kulturális esemény. Mondanom sem kell, hogy milyen hangulatuk volt ezeknek a koncerteknek, és akkor rádöbbentem arra, hogy az én munkám, az éneklés, az tulajdonképpen már egy hivatás. Küldetés eljutni azokhoz a magyarokhoz, akik szórványban, kisebbségben élnek. Ebben az évben az RMDSZ kampányában nem csak mint énekesnő szerepelek, hanem a szövetség felkért arra, hogy Ausztrália, Dél- és Észak-Amerika térségében induljak, mint képviselőjelölt. Én ezt egy kulturális missziónak tekintem, és boldogan elvállaltam. Néha elhittük, hogy az életünk máshol szebbre váltható. Most nincsenek világmegváltó gondolataim, de szeretnék eljutni a fiatalokhoz, azzal az üzenettel, hogy ismerjék meg a gyökereiket, a hagyományainkat, kultúránkat, azt a kultúrát, amelyet a szüleiktől, nagyszüleiktől örököltek, és erre vigyázzanak. Sőt, azt sem tartom lehetetlennek, hogy esetleg ezek a fiatalok hazatérjenek, és itthon a szülőföldön kamatoztassák a tapasztalataikat, tudásukat. Miért felejtenéd? Ez lehet csak teljesen tiéd. Fantasztikus lehetőségnek tartom azt, hogy a külföldön élő román állampolgárok is szavazhatnak. Én bízom az összefogás erejében. Legutóbb az Aranyszarvas Fesztiválon, ahol közönségdíjat kaptam, az erdélyi magyarság bebizonyította azt, hogy az összetartásnak, az összefogásnak igenis van ereje. November 30-án segítsetek a szavazataitokkal, hogy a ti érdekeitek is képviselve legyenek, hogy ti is beleszólhassatok mindabba, ami itthon történik.